rövid előadás lesz, és az első előadást szeretném felvezetni egy rövid mondattal. A Tegocentric második előadója, aki gyakorlati szempontból fogja az ő munkájukat bemutatni, Simon Bertalan, és átadom a szót. Köszönöm. Az előadás megtartására. Köszöntök mindenkit. Viszonylag zöldfülű vagyok ezen a lidaros pontfelhős területen. Egyébként korábban térinformatikai adatbázisokkal dolgoztam, szóval Bálint megjegyzésétől nem ijedtem meg, hogy shapefile, meg ilyesmi adatbázisok, ezek nem annyira idegenek számomra. Az előadást Balog István kollégámmal készítettük közösen, úgy gondoltam, megemlítem az ő nevét is, és az előadás során légi lidar adatok PontCloud Scene szoftverrel való feldolgozásában való gyakorlati példákkal fogom bemutatni. Az előadás hangsúlya leginkább az osztályozási megoldásokra fog mutatni, fog irányulni, amiket már egyébként többen is megemlítettek, Miklós is, Bálint is. De hát, mint látható a listából, azért érintőlegesen több más olyan területet is fogok érinteni, mint például a lidar adatok előfeldolgozása, vagy vízügyi felhasználási lehetőségek, ingatlan nyilvántartás, ugye, ami már ma szintén előjött többször is, illetve egyes QC folyamatok támogatása is ide tartozik. Jó. Tehát a légi adatgyűjtés során keletkezett nyers adatok előfeldolgozása, konverzió lass formátumra valójában a szenzorhoz gyártott egyedi szoftverekkel történik. Ez a kérdőjel egyébként nem tudom, hogy hogyan sikerült oda. Valamilyen ok folytán. Azt is említettük már, hogy a repülési adatok georeferálása VGS84 szoftver, VGS84 rendszerből EOV-ba lehetőséget kínál szintén a PCSR-re, és a program valójában alkalmas geocentrikus és ellipszoidi koordináták transformálására, és a kettő közötti váltást automatikusan megoldja a szoftver. A következő lépés az egyes repülési soroknak relatív kiegyenlítése, tehát a csatlakozó sorok egymáshoz illesztése, amelynek pontossága nagyjából 3 és 5 cm között van. Ez követi egy abszolút kiegyenlítés, tehát az EOV koordinátorrendszerhez igazítás, eznek nagyjából 5-8 cm a pontossága. Ezt is említettük már, hogy a talajréteg automatikus elkülönítése egy nagyon fontos terület. Erre is lehetőséget ad a PCS szoftver, megfelelő paraméterek megadásával, egy osztályozatlan pontfelhőből egy grand, azaz 2-es osztály elkülönítése létrehozható. Ezt persze kiexportálhatjuk például GeoTIFF formátumban. További automatikus szűrési eljárások, lehetőségek találhatók még a szoftverben. Például magasság szerinti osztályozást kiválóan lehet végrehajtani a szélső értékek megadásával, de akár területet is le lehet határolni, ha egyfajta shapefile-unk van, ahol szeretnénk azt a shapefile-ba eső területre eső pontokat újra osztályozni, vagy csak simán osztályozni, akkor erre is lehetőségünk van. És akkor, ha nem sikerült, vagy nincs lehetőségünk automatikus osztályozásra, akkor kézi lehetőségek garmadája is rendelkezésre áll.
Szintén osztályozható, ahogy már említettem, shape alapján, szabad kézirajz alapján, track módban egészen jól lehet a brush-t is használni tömeges osztályozásra, és ha egy-egy zaj van a pontfelhőnkben, vagy csak egy-egy pontot szeretnénk átosztályozni, akkor erre is lehetőséget ad a szoftver. Az ablakban egyébként lehetőségünk van filtereket beállítani, tehát ha mondjuk csak a low vegetationből szeretnénk átosztályozni egyes pontokat, akkor erre is lehetőség nyílik. Hogy látható volt már az előző adásokban, és egy 2 és 3D-s ablak is segít ebben, sőt külön lehet állítgatni a 2 és 3D-s, tehát külön lehet állítgatni a 2 és 3D-s ablakban lévő szűréseket. Az ALS előnyei, földi felméréssel vagy akár a drónnal szemben gyorsabb, és közben jelentősen nagy terület fedhető levele. Az itt példaként látható terület egy hajdúsági munkaterület, közel 1400 négyzetkilométeres, 95 repült sor, 6 felszállás, 4 repült nap volt szükséges ehhez. Mindez 7 pont per négyzetméter pontsűrűséggel sikerült elvégezni. Persze kontraérvként felhozható, hogy drágább, és a pontsűrűség persze nem minden felhasználási területhez illeszkedik. Itt látható, hogy egyébként egész jó a pontsűrűsége, még akár a beszántott mélyedések is felfedezhetők, bár ezen a kivetített ábrán annyira nem jól látszik. Az automatizálhatóságról már beszéltünk talajosztályozás tekintetében, és egyedi felhasználási lehetőségként keresztszelvényeket is lehet készíteni, valamint hosszelvényeket is, és az ábrán látható egy PCS-sel kiértékelt vektoros állományból, akár egy gombnyomással kiexportálható a keresztszelvények ábrája. És akkor ez a további potenciális felhasználási terület, ugye az ingatlan nyilvántartás, erről már vitatkoztunk. A felújítás módjával kapcsolatos egyeztetések nyilván zajlanak, nem eldöntött semmi kérdéses a felújítás mikéntje. A szoftver egyébként alkalmas lenne a feladat elvégzésére, lidar pontfelhőt és fotogrammetriai pontfelhőt is képes kezelni. Valamint a vektoradatok, közhiteles kataszteri térkép egy területe, illetve az ortofotó felhasználásával egész jól láthatók, hogy mennyire eltérnek a valóságtól a kataszteri vektoros állományok, cikcakok, méretes eltérések, túlnyúlások, gyakran az épületek kilógnak a telekhatáron túl, már dolgozott közhiteles kataszteri térképpel, aznak szerintem ezt nem kell bemutatnom. Sajnos nekem is volt lehetőségem ilyen munkát végezni. Láthatunk még egy példát. A felső területen egészen nevetséges dolgok láthatók.
És akkor néhány szót még a QC folyamatok segítéséről. Ugye gyakran nehéz a vizuálisan kiszűrni a maradék hibákat az osztályozásból, de ha például különböző plottokat exportálunk, például DTM, DSM hírsédet, akkor egyből szembetűnő lesz, hogy hibáztunk és bennhagytunk pár grandpontot a fa tetején, és ez eltorzította az állományt. Nyilván ez újra generálható a plot, újra kiexportálhatjuk, és felfedezhetjük, hogy sikerült-e kijavítanunk a hibánkat. Ezt is érintettük, a fa kiértékeléseket. Annyiban talán, hogy a folyamat során megadunk egy fa törzs közelében lévő talajpontot, egy törzspontot, egy a fa lombkoronáját kiterjedésben leginkább oldalra kinyúló pontot, egy átellenes pontját, illetve a lombkorona tetejét, és ezekből az adatokból, persze ha jól csináltuk, ha nem, akkor lehetőségünk van ezeken változtatni, grafikailag a felugró Tree Measures ablakban. Tehát ha mindent jól csináltunk, akkor ez egy előre elkészített template attribútum táblába automatikusan feltölthető lesz így. Egyébként a munkafolyamat, ahogy néztem, egész gyors. És még szeretnénk változtatni a méréseken, akkor navigációs ablak is segít abban, hogy minél inkább rázumoljunk, minél inkább megtaláljuk azt a pontot, ami számunkra fontos. És akkor ennyi lett volna az előadás.